Az ősz legendásan jó nagyhalas időszak, és biztos vagyok benne, hogy sokan vagytok azzal úgy, ahogy én, hogy már vártam, hogy mikor lesz ez a még kellemes, enyhe időjárás, de már nincs az a döglesztő hőség, mint nyáron. Egyébként tök furcsa ez, mert ahogy tavasszal már vártuk azt, hogy végre strandidő legyen, úgy nyár végén, ősz elején én már azt vártam, hogy ne legyen már ez a 35 fok, hanem legyenek elviselhetők, kellemesek azok a napok, amit kint tölthetünk itt a természetben. És most végre elérkezett ez az időszak. Ebben a filmben azt szeretném nektek megmutatni, hogy hogyan lehet metódtechnikával céltudatosan nagyhalra horgászni. Arról már többször is beszéltem, hogy a metódtechnika az nem az a módszer, amivel lehet szelektíven nagyhalra horgászni. Ugyanis, ha a szó legszorosabb értelmében vett metódtechnikát vesszük alapul, az azt jelenti, hogy a kosárba vissza van téve a horogelőke, a kosár, a töltet szépen be van érkeztetve a vízre, rá van téve a vízfelszínére, le van süllyesztve és a stabilizálva van, és ott elkezd oldódni maga az etetőanyag, kiengedve a csalit, a hal odaúszik, rászív, és megakad neki a horog. Ezzel nem tudjuk azt irányítani, hogy mekkora hal úszik arra. Ha élatóba dévérkeszek, akkor dévérkeszek fog először odaúszni, ha törpeharcsa él, akkor törpeharcsa, ha felpillantókülő, akkor felpillantókülő, most mondtam valamit. Nem tudjuk azt irányítani, hogy milyen hal szívjon oda, és milyen halnak akadjon meg a horog. Nyilván lehet azért finom hangolásokkal, mit tudom én, nagy horoggal, nagy csalival kiküszöbölni a 3 dekás hal megfogását, de azt nem tudjuk már például megoldani, hogy mondjuk ne 2 kilós pontyot fogjunk, hanem 12 kilósat. Legalábbis, ugye, ami a szó legszorosabb értelmében vett metodozást illeti, amit most elmondtam. Viszont nagyon sokan használják a metódkosarat úgy, hogy nem metodoznak. Nyáron én is próbáltam ezt, és hihetetlen jó eredményes horgászatokban volt részem, elsősorban amurozásra. Használtam úgy ezt a technikát, hogy lapos, nagyméretű, XL-es méretű kosarat használtam, jó megtöltöttem, bedobtam, nem törekedtem arra, hogy egészbe érjem le a gombócafenékre, nem törekedtem arra, hogy szépen legyen érkeztetve, egész egyszerűen azért használtam metódkosarat, mert az sokkal nagyobb stabilitást biztosít a végszeléknek, mint egy bordáskosár, öntömege miatt sokkal jobb önakasztási képességgel látja el a végszereléket, és a csali még így is sokkal jobb pozícióban helyezkedik el, mint mondjuk más fenekező technikáknál. Ez lesz az a módszer, amit ebben a filmben részletesen megmutatok nektek.
Az őszi horgászatoknak azért még rendszeres vendége az amúr. Bár megmondom őszintén, halaskajára és fűszeres csalira nem ő volt az, akire számítottam, de hát ugye már fogy a természetes tápláléka, próbál raktározni, meg zabál már mindent. De ez azért formás kis halacska így elsőre. Ahogy a legtöbb horgászvizen, ahol ilyen nagy halak élnek, ott kötelező a sebfertőtlenítő, bölcső és nagyméretű merítőháló használata. Igazából nem szeretnék már ezekre részletesebben kitérni, mert minden egyes filmben be vannak ezek mutatva, de mégis fontosnak érzem, hogy megemlítsem, hiszen ezek nélkül az ilyen helyeken a horgászat tilos. Nagy halat ott lehet fogni, ahol sok van. Különösen igaz ez a rapid horgászatokra. Azt most már fölösleges boncolgatnunk, hogy mennyire természetes dolog ez, hogy egy adott vízterületben csak és kizárólag nagy testű halak élnek. Ez kb. Annyira természetes, mint az, hogy a legtöbb horgásztársamnak maximum 8-10 napja van egy évben arra, hogy a szenvedélyének hódoljon, és olyan halakat fogjon, amelyekre régen akár egy hetet is kellett várni, sőt, most a természetes vizeken történő horgászatok során is akár több napos, vagy akár hetes felettetés szükséges. Nagy szerencse, hogy vannak olyan horgászvizek, amelyek kiszolgálják azokat, akik rövid idő alatt is szeretnének kapitális halakat fogni. Ez, ahol én most tartózkodom, és itt pecázom, ez a Bonyapuszta határában fekvő Bonyai horgásztavak. Ez egy tórendszer, amelynek jelen pillanatban a 3-as VIP tavának a partján állok. Ebben a tóban nagytestű pontyok, nagytestű tokhalak és amurok laknak. A 2-es tóban, ami ott van mellettem, ott átlagméretű pontyok vannak, ez kifejezetten egyébként versenyhorgász célokat is szolgál az a víz, és tökéletes akár egy ilyen pörgős metodozáshoz is. És emellett van az 1-es tó, amely pedig kapitális harcsák élőhelye. Pusztomi barátom és munkatársam rendszeresen jár ide egyébként harcsázni, és gyönyörű, szép nagybajusztóakat sikerült már itt fognia. Ez a horgásztó egyébként nem csak a gyönyörű szép halairól, hanem a szigorú szabályzatáról is híres. Ez érdekes módon egyébként nemhogy taszító, hanem sokkal inkább vonzó azok számára, akik szeretnek ilyen helyen horgászni. Ugyanis akik tudnak azzal az értékrenddel, és az a rengeteg munkával, ezzel a millióvel, és az olyan halak tiszteletben tartásával azonosulni, amelyek ebben a tóban is élnek, azok örömmel járnak ide, és örömmel fogadják azokat a szabályokat, amelyek biztosítják azt, hogy itt minden úgy is maradjon, ahogy azt a tógazda megálmodta. Irdatlan sok munka van abban, hogy ez így néz ki, és hogy olyan halak vannak ebben a tóban, amit már láthatatok is ebben a filmben. Akik ezt tiszteletben tartják és azonosulnak vele, őket itt szeretettel várják, akik pedig nem, egész egyszerűen nem idevalók. El kell dönteni, hogy melyik csoportba szeretnénk tartozni, abba, amelyik mérgelődik a szabályok miatt, vagy abba, aki betartja, és ilyen gyönyörű környezetben ilyen halakra horgászhat, mint amire én is pecázok most. Egyébként, ha már szabályokról beszélünk, ezen a tavon is vannak szigorú előírások, csak futólag mondanám el ezeket, csak féderbottal lehet horgászni, kizárólag szabadon futó végszerelékkel, olyan erős zsinórral és felszereléssel, ami lehetővé teszi a kapitális halak megfogását is, és szigorúan veszik azt is, hogy csak szakál nélküli horgot szabad feltenni. Szerintem ezek betartása nem nagy ár ahhoz, hogy itt pecázhassunk. Sok helyen horgáztam már, ahol kifejezetten nagy halak laknak, de az, hogy ilyen gyönyörű pikkely mintázata legyen egy halnak, mint ennek, ilyet csak ritkán látni. Csodálatos egy szép hal,
Tényleg minden pikkelye rendezett, hatalmas méretű pikkelyek, gyönyörű hal. Ritkán fogok ilyen szépet. És ez a farokuszony, hát tényleg ilyet rajzolni szoktak tankönyvekben, hogy így néz ki. Egy szép ponty. Gyönyörű bonnyapusztai tőponty. Hiába, amikor a jó technika a jó helyen van bevetve, és minden azt a célt szolgálja, hogy ilyen halakat fogjunk, akkor azért nem is lehet menetszerűen számítani a kapásra, de az eredmény ritkán marad el. Azt már említettem, hogy ezen a tavon kizárólag féderbottal lehet horgászni. Nem azért hozta a tógazda ezt a szabályt, hogy irreálisan elhúzódó fárasztások legyenek mondjuk egy light féderbottal, hanem azért, hogy ami horgászbot itt bevetésre kerül, az legyen kellően rugalmas ahhoz, hogy a nagytestű halakat se tépje szét a horgász. Amit én most ide hoztam, azok a Biomet Team Feeder Kajvon 425 LC és 395-ös LC botok. Nyilván nem a dobástávolság indokolja ezeket a horgászbotokat, hanem az, hogy ezekhez a nagytestű halakhoz azért kell, hogy legyen erőtartalék a botban. Ha ezeket erélyesen akarom fárasztani, ezeket a halakat, akkor mindenképpen egy picit erősebb horgászbotot érdemes ilyen vízterületekre hozni. Viszont az nagyon fontos, hogy ezeknek rugalmasnak kell lenniük. Ezek a kájvóbotok az ilyen nagytestű halakkal nagyon jól harmonizálnak, és nagyon jól lehet ezeket fárasztani. A másik, amiért ezt hoztam, mert ugye a horgász technika, amit választottam, az az, hogy egy nagy kosarat dobok be a vízbe, jó megtölt vetetőanyaggal, tehát maga a dobótömeg nagy. 45-ös a kosár, de erre majd kitérünk a végszerék bemutatónál. Ez megtöltve, ez közel 100 g, de lehet, hogy meg is haladja azt, hogyha duplán töltöm. Ezt be kell vetni a vízbe. Úgyhogy mindenképpen érdemes egy picit erősebb horgászbotot választani. Most ha az van rájövve, hogy longcast, akkor legyen longcast, de egy a lényeg, hogy féderbot legyen rugalmas, és tudjunk vele hatékonyan fárasztani. A horgászbotokra egyébként ugyanaz az orsó került, amit távdobós pecánál is alkalmazok. Ez a Master Longcast 6600-as. Ezek jól harmonizálnak ezzel a bottal, viszont zsinór tekintetében változtatnom kellett, ugyanis erre általában vékony főzsinórt teszek, amivel minél messzebbre lehet dobni. Itt viszont kötelező a vastag főzsinór használata, azért, hogy nehogy hoppácska legyen, és mondjuk a vékony főzsinórt elszakítsa a halfárasztás közben. Ez, ami rajta van, ez 0,32 mm-es Max Motion Real Black zsinór. Dobelőkét itt nem használok, egy plusz rizikófaktort jelentene szerintem a pecában, nem is indokolja semmi, ezzel a 32-es zsinórral be tudom dobni ezt a nehéz végszeléket is, az itt kívánt 50-60 méterre.
Szép megfontolt kapás után beleállt a bot a halba. De most megindult. Még az elején nagyon makrancosnak tűnt. Mondjuk szerintem most is csak azért jön, mert ő akar erre jönni, nem azért, mert én húzom. Most megint magához tért a macska. Egyébként semmivel sem jobb, mint az eddigiek. Ami nem baj, csak ez erősebb volt. Ó, de szép ponty. Mielőtt kiemeljük a hálóval, mindenképpen győződjünk meg róla, hogy a hal ki van nyújtózkodva. Mert hogyha maga alá gyűri a farokuszonyát, akkor be tud neki törni, ami a későbbiekben leesik neki, ugye? És akkor mindenki azt hiszi, hogy szikével van levágva a halnak a farka, közben csak valami rossz merítésnél aláfordult, és egész egyszerűen saját súlya miatt letörte a halacska. És hogyha így szépen ki van nyújtózkodva, hogy most is, akkor lehet megfogni a keretet, és kivinni a bölcsőbe. Olyan háta van, mint nekem, mint egy Biedermeier szekrény. Tévedtem. Ennek a horgászatnak ez eddig a legnagyobb hala. Combos tőponty. És kifejezetten jó állapotban van. Annak ellenére, hogy ez egy sporthorgásztó, és minden halat kifogásnál vissza kell engedni. Nincs agyontépve, nincsenek szétszakadva az uszonyai, nincs a szája megtépázva. Látszik, hogy azért a szabályok betartása és betartatása az fontos dolog. Azt már említettem, hogy nem a szó legszorosabb értelmében vett metód horgászatot folytatok itt, ugyanis nem tradicionális a csali felkínálás se, maga az előke hoz se. Igazából semmi, hogyha nem metódkosár lenne föl, hanem bordáskosár, az is megállna a helyét, de most ez egy metódsuli, és ráadásul ennek a fajta kosárnak vannak pozitív tulajdonságai mind az akasztás segítésében, mind pedig a végszerelék stabilitásának megtartásában. Úgyhogy erre a horgászatra egy 45 g-os Dart Pro Aqua került felszerelésre. Ebbe szép nagy gombócot lehet tölteni, szépen leér a fenékre, ott felveszi a tökéletes pozíciót, szétoldódik a pellethalom, és ott van közelében a csali. Ez van rajta ugye a fő zsinórom. Ez alatt a már előző részben is bemutatott Tungsten Swivel Bead-nek az SS változata van. Ez az ütköző, ez ugye egy wolfram szálakkal nehezített, nagyon rugalmas és ellenálló ütköző. Tökéletes arra, hogy megvédje a csomót a kosár ketete ütésektől. Ez alatt pedig egy sima, egyszerű forgó van. Most nem forgókapocsal dolgozok, nem szerettem volna azt, hogy legyen egy gyenge pontja a végszereléknek. Nem mintha
egy ilyen kapocs kihajlana, vagy nem bírná megterhelést, de ugye itt fonott horogelőkét alkalmazok, így nem szükséges az a flexibilitás, amit egy ilyen forgó kapocs tud biztosítani. Elég egy egyszerű forgó, ez a Caprix Swivelből a 8-as méret, és ez a 8-as méret, ez pont tökéletes arra, hogy ez a Tungsten Swivel Bead ide szépen rá tud csúszni, és elrejti a csomót és a forgónak a felső szemét is. Az érdekességek azonban most jönnek, ugyanis maga a horogelőke az, ami nem egy tradicionális metódhorgászat. Itt ugyanis a Haladorado Soft Pop-Up Hair-riget használom. Ez kifejezetten pop-up csalik felkínálására készített, előkötött horogelőke. Ugye ez úgy néz ki ez a horogelőke, hogy van rajta egy ilyen kis gumi harang, ezt ide a forgóra kell ráhúzni, miután ugye belehurkoltam a horogelőkét a forgóba. Itt jön szépen a horogelők, ami hosszabb, mint az, amit metodozásnál megszoktunk, de ez nem baj, is itt a csalinak nem kell a kosár közepében lenni, hanem pont jó az, hogyha mellette vagy a közelében tartózkodik. Itt van maga a fonott horogelőke, ezen van egy ólom. Ez azért van itt rajta, mert egyrészt ezt lehet állítani, lehet rajta mozgatni azért, hogy a pop-up csali, ami megemeli a horgot, mindig tökéletes pozícióban álljon, olyan pozícióban, amit a hal könnyedén fel tud szippantani, és jól meg tud neki akadni a horog. A horog az el van látva egy horogbefordítóval, ez biztosítja azt, hogy minden egyes esetben az akadás az tökéletes legyen, és ugye itt fűzött csalival dolgozunk, ami jelen esetben pop-up csali. A horog, ami egyébként ilyen előkötött formában van ugye a kínálatunkban, ez mikroszakállas változat, de ugye mivel itt nem lehet szakállas horgot használni, ezért egy horogfenővel és egy fogó segítségével eltávolítottam mind a két végszeréken lévő horogról a szakát, így most már azt sem akadályozza, hogy ezt használjuk, ezt a jó kis rendszert. Nagyhalas horgászatoknál ez kifejezetten jól működik, mondom, nem tradicionális metódtechnika, de igazából ez senkit nem érdekel, ha az eredményesség alátámasztja azt, hogy ennek van létjogosultsága. Kétségkívül a csalítüskés felkínálás az, ami egyszerűségét tekintve és funkcionalitását tekintve a legnépszerűbb a metódhorgászok körében, azonban lehet máshogy is felkínálni azt, amit a horog mellé szeretnénk tenni. Van akár ugye szilikonkarikás, vagy mondjuk quickstopos felkínálás, és van ugye a tradicionális hajszállelőkés módszer. Itt most én ezt alkalmazom, ehhez azonban kell egy fűzőtű. Ami itt van nálam, ez egy Leadcore fűzőtű, ilyen csappantyús véggel, tökéletes arra, hogy az ilyen félkemény csalikat feltűzzem, mint mondjuk ugye a Ronnie Rig Pop-Up, vagy a Monster Pop-Up Big Carp változat. Ugye ez a hajszálelőke, ami itt található, ez egy adott méretű, hiszen ez egy előre kötött horog. Erre kell nekünk olyan csalit feltennünk, ami ezzel harmonizál és jól áll a horog mellett, van még szabad mozgása
a csalinak, hogyha ide föltesszük. A csalizás menete nagyon egyszerű, meg kell fogni a kiszemelt csalit, átfűzni rajta ezt a csappantyús, vékony kis fűzőtűt, beleakasztani a kampós végét ugye ide a hajszálőke fülébe, csappantyút lezárni, ráhúzni a csalit a hajszálelőkére, és már tulajdonképpen készen is lennénk, ha nem lennének apró kis trükkök ahhoz, hogy hogyan tudjuk a megfelelő távolságát beállítani, vagy azt a távolságot, a csali és a horog közti távolságot. Többféle módszer van erre, a legeslegegyszerűbb az, hogy olyan stoppert választunk, amely, hogyha növelni szeretnénk a távolságot, akkor egész egyszerűen ad egy kis mozgásteret, és behatol a csali közepébe, ezzel növelve azt a távolságot, ami a hajszálők és a horog közt van. Ugye a boilie stopper setbe, hadrádó boilie stopper setben megtalálható többféle kis stopper, van a sima egyszerű, és van 2 ilyen V alakú. Van egy hosszabb, és van egy rövidebb. A hosszabb változat az azért jó, mert hogyha túl rövidnek találjuk a csali mérete miatt a hajszálőkénket, szépen belefűzzük ide a kis hajszálőke végébe, és ezt így belefűzzük, akkor tulajdonképpen a csalit, hogyha ide tartjuk és meghúzzuk a stoppert, akkor ez a V alakú kis stopper belehatol a csali közepébe, és megnöveli azt a távolságot, ami nekünk kell a hajszálelőke, illetve a csali és a horog közt. Így most tökéletes, elég távol van. Ha nem lenne ez a stopper, akkor itt most jól látjátok, ha ezt kihúzom, és egy sima stopper tennék föl, akkor a csali az ennyire érne rá a horogra, és ez már lehet, hogy akadályozná azt a szabad akadásban. Ugye ez a V alakú kis stopper, ez 2 méretben van, ez a hosszabb, amit most választottam, nyilván a nagyobb csalihoz, a kisebb csalihoz pedig ideális mondjuk a rövidebb változat. Túl vastagon a horog. Megfogta ez a kis horog. Kis horog? Hát ha ahhoz képest kis horog. Hú. Hú, de komoly hal. Hú. Azt a mindenit. Azért a jó összehangolt végszerelék beadja ezeket a szebbeket is. Meg szerintem a lehűlés az segített, ugyanis a kis hal sokkal kevésbé aktív, kis hal alatta az 5 kilósokat értem meg a 8 kilósokat, és volt ide ennek a szép mamutnak megtalálni ezt a kajakupacot.
Na lássuk, hogy mi került a Method kosárba. Nem állok el nagy titkot azzal, hogy nem porállagú etetőanyag, ugyanis az ilyen jellegű vízteleteken ezeknek a használata már teljesen visszaszorult. Elsősorban pelletkeverékek kerülnek már bejuttatásra, főleg akkor, hogyha nagytestű pontyok horgászatáról van szó. Amit én most ide kevertem, az kétféle mix, az egyik az egy naturális jellegű, a másik pedig ízesített. A naturálisba került Carp Micro Pellet Aquagarant Mix 4 mm-es Uniplus Classic és 2 mm-es Uniplus Classic. Az ízesített változat, az pedig a Monster Pellet Box, tonhal és szúnyoglárva. Ebből kevertem be egyes zacskóval, ebből pedig 2 dobozzal, és igazából a 2 félnapos horgászatot ez tökéletesen kiszolgálja. Köszönhető ez annak, hogy nincsen etetés, igazából meg azt sem mondanám, hogy egy helyre dobálás van. Keresőhorgászatról van szó, mert ugye a nagy kosárban nagy mennyiségű kaja fér, ez szépen valahol be van juttatva, le van téve oda a fenékre, és akkor pár perc múlva arra úszik valami, és azt jó eséllyel meg is tudjuk fogni. Szóval, amikor nagytestű halak horgászatáról van szó, ilyen jellegű vizeken én elsősorban peleteket javaslok, azokból is inkább a nagyobb méretű szemcsével rendelkező keverékeket, legyen benne azért 4-es, de maximum a fele. Ennek a horgászatnak a legfontosabb tényezője most maga a csali, vagy inkább hát a csali felkínálás. Ugye azt már említettem, hogy pop-up csalikkal csalizom, az kerül fel a hajszellőkért, de azt még nem mondtam, hogy pontosan milyenek. Az egyik féle, az a Haldorado Ronnie Rig Pop-up Hot Lava, 10 mm-es méretben. Ez egy kisebb fajta csali, de rendkívül nagy felhajtóerővel bír, tökéletes pozícióba tartja a használt horgot. A másik, az pedig a Monster Pop-up Pick Carp, ez kétféle méretben van. A dobozban az egyik a 16 mm-es, a másik pedig a 13 mm-es. A jobb pontyokat egyébként ennek a csajnak köszönhetem. Ebből ugye a kisebb méret, a 13 mm-es is tökéletesen tartja a horgot, nagyon jó pozíciót vesz így fel, és ugye a horog befordítónak köszönhetően minden egyes esetben tökéletesen akad. Vannak ebben a tóban nagy tokhalak is. Láttam az előbb ott kiugrani egyet a tó közepén. Abba azért még szívesen belekapaszkodnék, bár kétlem, hogy ilyen vízhőfoknál még lenne esély arra, hogy meg tudja előzni a pontyot, mert azért viszonylag gyorsan alakulnak ki a kapások. És kevés az esély arra, hogy pont a tokhal elé dobom. Nyilván egyet számba azért kicsit kevesebb van benne, mint a ponty. A Monster Pop-up tökéletes pozícióban áll. Nyilván ez már felcsúszott egy kicsit, de könnyű falat volt neki, fenékszerű, csak le kellett hörpinteni. Ez egy átlag méretű potyó. Hát nem jött minden kapásból egy ilyen 15 pluszos hal. Az előző részben bemutatott szett rendkívül nagy népszerűségre tett szert, így úgy gondoltuk, hogy októberben is megtartjuk ezt az akciót. Ennek az új szettnek a neve Sipi őszi Monster nagyhalas szett, amely egy részben tartalmazza azokat a termékeket, amelyek ebben a videóban szerepelnek, és kifejezetten a céltudatos nagyhalas metódhorgászatot szolgálják. Hogy melyek ezek? Van benne egy Soft Pop-up Herring 8-as méretben, ilyet használtam most a horgászaton. Van benne egy
nagyszerű olló egyébként, ami kifejezetten azért került bele, mert a fonott horogelőkén, amikor kötjük az előkét, azért jól jön egy fonott zsinórvágó olló, és hogyha már ez benne van, akkor természetesen egy tekercs fonott zsinór is belekerült horogelőkének. Van benne egy fűzőtű, egy ilyen csappantyús, tehát litkor fűzőtű, a jó bevált boilie stopper set, amiben ugye háromféle stopper van. Benne van ez a szuper ütköző, a tungsten swivel bead, ami ideális mindenféle végszerelékhez ütközőnek. Van benne egy ehhez illő Catrix fivel, már ugye egy csomag, és az a két doboz csali, név szerint a Monster Pop-Up Big Carp és a Ronnie Rig Pop-Up Hot Lava 10 mm-es változatban, amelyek ebben a filmben bemutatásra kerültek, és hát a nélkülözhetetlen dedikált fotóm. Ezek egy ilyen kis dobozban kerülnek kiszállításra, hát nyilván ami nem fér bele, azt mellé tesszük. Próbáltok ki ezeket a termékeket, most nagyon-nagyon kedvező áron tudjátok ezeket beszerezni a Haldorado webáruházban, vagy Kiskunhalason a Haldorado centrumban. Lassan végéhez közeledik a kétszer fél napos peca. Fantasztikus horgászat volt ez itt a Bonyatavakon. Ennek a tónak a halállománya és maga a környezet is olyan, hogy ide bármikor érdemes ellátogatni. És emellett, ami még fontosabb, hogy ez a technika, ez a módszer, ez ebben a filmben szerintem elég alaposan be lett mutatva, és mindenkit csak arra bíztatok, hogy próbálja ezt ki céltudatos nagyhalas metód horgászatok során, mert, mint látjátok, igen jól működik, hogyha termetes pontyokat kell fogni. Hogyha tetszett ez a film, akkor iratkozzatok fel a Haldorado Fishing TV YouTube csatornára, ahol számos hasonló tartalmat találtok. Ha pedig tetszett ez a szett, ami bemutatásra került, akkor javaslom, hogy még az ősszel próbáljátok azt ki. Új halom! Gyönyörű szép tőponty, színes hasi úszókkal. Hát csoda ez a víz tényleg, hogy ennyi nagy testű halat lehet fogni egy ilyen rövid horgászat során. Remélem, hogy a bemutatott praktikákat ti is tudjátok hasonló vízen alkalmazni, és fogtok ilyen csodálatos halakat. Úgy érzem, hogy ez a hal méltó zárás ennek a kirándulásnak. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ebben az októberi epizódban. Lájkoljátok a videót, és ne felejtsétek el, hogy várlak titeket novemberben is. Sziasztok!